Új online csalást vizsgálunk. Egy olyan csalást, amely szinte pillanatok alatt kitakaríthatja féltett értékeinket. Azonban más csalásoktól eltérően itt nem valami sima beszédű szélhámos ver át bennünket. Vezető oknyomozó riporterünk Brian Ross riportja arról, hogyan is működik a dolog. George Rodriguez észak-karolinai házából volt szemtanúja az eseménynek. Valaki George jelszavát használva belépett az Ameritrade számlájára, és $60,000 értékben eladta George részvényeit. Tényleg nagyon sokkoló volt, ahogy a szemem láttára eltűnnek a részvényeim. Rendkívül felkavart. Rodriguez csak egy a sok 10,000 áldozat közül, akik vezető online kereskedő cégek ügyfelei, és a szemük láttára lopták el a pénzüket vagy megtakarításaikat a számlájukról. Valójában nem az számít, hogy mennyit lopnak el az embertől. Biztos, hogy óriási sokként fogja érni az illetőt. A probléma gyakran ott kezdődik, amikor az ember utazik és reptereken vagy hotelekben, olyan üzleti központokban használja online belépési adatait, amelyeket a bűnözők titokban már előre meghekkeltek. Olyan kémvírusokat töltenek fel ezekre a helyekre, amelyek titokban rögzítenek minden egyes leütést a billentyűzeten. Gyakorlatilag megadjuk a rossz fiúknak a felhasználó nevünket, számlanevünket, számlaszámainkat, jelszavainkat. Lényegében átadjuk nekik a várkulcsait. Hivatalos források szerint sok ilyen kémvírus program az orosz bűnözői körökhöz köthető. Egy oroszul beszélő ABC News gyakornok segítségével kapcsolatba léptünk az egyik ilyen bűnözővel, aki eladásra ajánlott fel nekünk 6 különböző amerikai számlanevet, jelszót és minden adatot, beleértve azt is, hogy mennyit tudnánk ellopni a számlákról. Egy Ameritrade számla $7,000 $2,000 eladó. Egy E-Trade számla $1,300 pedig $250 eladó. Egy Fidelity számla $50,000. Mennyit kell fizetni, hogy megszerezzük az összes jelszót és számlanevet? $350. Ez a bankrablás 21. századi módja. Eddig a vezető USA broker cégek kártalanították ügyfeleiket, azonban a katonaság és a közalkalmazottak magánnyugdíjpénztára most azt mondja, hogy törvény szerint nem kötelezhető erre. Vezető oknyomozó riporterünket, Brian Ross-t hallották. Nézze meg a videót az online adat és identitáslopás elleni megoldásról. Valaki épp most tudja meg az ön felhasználó nevét és jelszavát. Valaki most lopja el hitelkártya adatait és vásárlásokat bonyolít az ön kártyájával. Valaki most lép be az e-mail fiókjába és mindent lát, amit ön csinál. Mindezt anélkül, hogy ön tudna erről. Az online bűnözés nagyon komoly problémát jelent. Az ön által leütött billentyűket elkaphatta és rögzíthette egy lelkiismeretlen hacker. Ezt a fajta támadást kémvírus feltöltésével viszik végbe. Látta a hírekben, azonban valószínűleg nem tudja, hogy még a naprakész vírusírtók és kémvírusírtók is csak körülbelül 20%-ban állítják meg ezeket. Önnek kielégítő lenne ez a gyenge arány, ha családjának magánszférájáról és biztonságáról lenne szó? Íme, így működik a dolog. Egy valódi kémvírus mutatunk be, amelyet a bemutató kedvéért láthatóvá tettünk. A hatása egészen elképesztő. Nagy az esélye annak, hogy ön soha még csak sejteni sem fogja, hogy gépét megfertőzték, amíg már nem késő. Nézzük meg először a bankszámlaszámot. Látható, hogy a kémvírus már rögzítette is a banknál használt webcímet. A kémvírus minden egyes leütésemet rögzíti. A kémvírus már elfogta a felhasználó nevemet és a jelszavamat. Bár ezek a képernyőn nem is jelennek meg, a kémvírus mégis képes rögzíteni őket. A mai világban pedig rendszeresen és gondolkodás nélkül töltünk ki online kérvényeket, formanyomtatványokat. Menjünk egy biztonságos oldalra és igényeljünk egy hitelkártyát. Bár maga az oldal biztonságos és megbízható, a kémvírus már azelőtt el tudta lopni az adataimat, mielőtt azok elérhették volna a biztonságos oldalt. A kémvírus most már rendelkezik a teljes nevemmel, a címemmel, a személyi számommal, esetleg a tajszámommal is. Az e-mail mára felváltotta a telefont, mint legkedveltebb kommunikációs formát, még a gyerekeinkkel is gyakrabban e-mailezünk. Egy barátnak szánt egyszerű e-mail épp most informálta a potenciális ragadozót arról, hogy a lányom egyedül lesz ma este otthon. Ugyanez a ragadozó már tudja a nevemet és a címemet is. Most menjünk vissza ugyanezekre a weboldalakra, és bemutatjuk, hogy mit telepítettünk fel egyenesen az eszköztárba. Amikor látja a zöld hátteret, akkor tudhatja, hogy a szoftverünk működik, és védi a leütéseit a kémvírusoktól. Itt is vagyunk a bankszámlán ismét. Figyelje meg, hogy a felhasználó nevemnél a szövegdoboz zölddel van kiemelve. A titkosító technológia színkiemeléssel mutatja nekem, hogy mindent levéd és titkosít, amit beírok a zölddel jelölt szövegdobozba. Láthatja, hogy a kémvírus így semmi más nem rögzít, csak egy számsort. A felhasználó nevem és a jelszavam biztonságban van.
A hitelkártya igénylőlap kitöltése közben a nevemet és a címemet, a személyi számomat és a TB számomat már a billentyűzet szintjén titkosítottuk, ezért teljesen biztonságban vannak a kémvírusoktól. A titkosító technológia teljes mértékben védi a leütéseimet.